Azért biztos, ami biztos, úgy írja bele, ahogy Sipos János mondta, ez az interjú akkor egy 5-10 percen belül a Kalipszó rádió hullámhosszán megszólal Robert James Fischer, az egykori sakkvilágbajnok, aki ugye nagyon sokan tudjuk Magyarországon él, és azért is beszélek ezekben a percekben, mert Fischer kikötése az volt, hogy csak akkor hajlandó megszólalni a Magyar Rádióban, ha egy élőadásban beszélhet, angolul szeretne beszélni, amivel nekem alaposan feladta a leckét, de én elhívtam magam mellé Flaszkó Sándor barátomat az angol szekcióból, aki segíteni fog majd, és valójában az interjú készítés vagy beszélgetés módját sem fixáltuk Bobby Fischerrel, ugye meglehetősen nehéz megértik, de pillanatokon belül itt lesz majd Rigó János. Rigó János, aki tulajdonképpen menedzsere, kísérője, mondhatnám úgy is, hogy mint a középkori lovagnak, Don Quixotének egyfajta Sancho Panzája. Remélem, hogy Rigó János ezeket a szavakat még nem hallja, de azért kell nekem most beszélnem, hogy ők a rádióban a középhullámon megkeressék a 873-as sávot, Gazdaságok Kalipszó rádiót. Rigó János azt mondja Bobby Fischernek, hogy íme ez a rádió, ahol te majd beszélni fogsz. Ő egy kis fülhallgatót tesz a jobb fülébe, a fülhallgató vége benne lesz a készülékbe, és akkor elindulhat majd lassan a beszélgetés. Hát kérem, meglehetősen izgatott vagyok, ugyanis nagyon régen volt már ilyen, és ha minden igaz, akkor már a vonalban van Rigó János, nem? Hát kérem, akkor egy kicsit zenélünk, mivel Sipos János ad még egy-két technikai utasítást. Melyiket indítsuk el? Egyet, jó. Természetesen a kedves hallgatókat arra kérem, hogy most ezekben a percekben a 328 78-73-as számot elhívják, hagyják tehát szabadon, vagy Rigó János, vagy Bobby Fischer számára, bár adtunk neki egy másik számot is, de azért biztos, ami biztos, úgy írja bele, ahogy Sipos János mondta, ez az interjú akkor lesz biztos, vagy úgy lesz biztos, hogy a katonáiknál a szabadság, hogy amikor már visszatért a szabadságról, akkor lehet azt mondani, hogy igen, a dolog megtörtént. Hát ebben a pillanatban elhalkítjuk a muzsikát. Halló? Szervusz, Rigó János. Szervusz, Jánoskám. Na most már helyzet a következő, ugye nektek mindössze egy telefonkagylótok van. Igaz? Hát ki van hangosítva. Ki van hangosítva, akkor ezek szerint Bobby úgy beszél majd, hogy ő hallja a kérdést, és megkapja a telefonkagylót? Hát megkapja a telefonkagylót, igen. Hát így direktbe tudom beszélni bármikor, és én is közben tudom, hogyha valami gondod van. Én korábban elmondtam már, hogy segítem a stúdióban Flaszkó Sándor, aki az angol nyelv kiváló tudora. Én elmondom a kérdést magyarul. Ő lefordítja angolra. Igen. Ezek után meghallgatjuk Bobby Fischer válaszát. Igen. Lehetőleg, hogy mondjam, 3-4-5 mondatban is válaszolhat, tehát hosszan, ahogy ő akarja. El fogja egyébként Sanyi mesélni Fischernek. Jó. Ezt követően ő tulajdonképpen egy mini fordítást csinál, illetve megpróbálja összefoglalni azt, amit hallottunk, aztán jön a következő kérdés, a harmadik, a negyedik, és így tovább. De még egyetlen kérésem van, és ezt is elmondja Sanyi, hogy 14 óra 57-kor nekünk van egy 3 perces, a vidéki rádiók által is fogható intervallumunk, amikor tőzsdei híreket kellene mondanunk. Ezúttal Bobby Fischer szól majd ezekben a hírekben is, és a tőzsdei híreket pedig valamikor később adjuk le. Hát akkor, good afternoon, Mr. Fischer. Just a moment. Egy pillanat. Igen. Nem is értem talán innen a székből. Igen. Bobby, come on. Igen. Rigó János hívja. Kérdezzél tőlem valamit, mert... Oké, Jánoskám, kérdezek. Én tudom, hogy nem túlságosan könnyű, hiszen már akkor, amikor Boris Spasskyjal játszott 1972-ben Reykjavikban, akkor is ugye gond volt a tükörrel, a TV kamerákkal, a székkel. Alfonso azt a remek paródiát éppen erről csinálta, és hát tudjuk azt, hogy olyan géniuszok, mint Bobby Fischer nem túlságosan könnyű emberek. Nem tudom, hogy mennyire ért magyarul, és azt, amit mondott, érti, és ha igen, akkor mosolyog, vagy pedig esetleg repülve szalad a homlokán a ránc. Szóval teljesen bizonytalan vagyok. Hát, igen. Megérkezett? Hát még várom, mert fölkészül a szereplésre szerintem. Igen. És mindenféle próbatétel elé állított itt engem a rádióriportán. Igen. Úgyhogy neked az emlékeid azok annyira fontosak, hogy jelen pillanatban bennem elég
élő módon élnek ezek a problémák. Igen. Mit csinál? Most ebben a pillanatban például te tudnál számolni arról, hogy a mai napon mit csinált, és most ebben a pillanatban mit csinál? Elment gondolom a mellékhelyiségbe, és most már fölkészült, hogy neked tudjon válaszolni. Értem. Közben ezek a problémák ne zavarják őt. Jó. Úgyhogy én elvállalok felelősséget, persze természetesen azért, amit mondani fog, úgyhogy igen. Gondolom ő vállalja. Hát nézd, végül is tulajdonképpen nem minden nap beszél a Magyar Rádióban Bobby Fischer. Én már annak is örülnék, hogyha akár egy mondatot mondana. Jó, hát ennél valószínűleg többre lesz módon és lehetőséget. Igen. Hiszem, hogy ez egy olyan alkalom, amit bármely rádióriporter szívesen kihasználna. Az egészen biztos. Engedd meg, János, hogy neked tudtam szólni ebben az ügyben. János, nagyon szépen köszönöm, és nagyon hálás vagyok, még akkor is, hogyha egy hangot nem szólal meg Bobby Fischer. Most már meg fog szólalni. Igen? Értem, nagyszerű. Egyetlen egy dolgot hadd áruljak el a kedves hallgatóknak, hogy egy éjszakai műsorban nem volt nálunk Rigó János, sajnos nem Bobby Fischer, és akkor elmondta, hogy akkor, amikor kedvesen, barátilag szólnak egymáshoz, akkor az angol nyelv a használatos, amikor viszont veszekednek, akkor németül veszekszenek. Ennek mi az oka, János? Az az oka, hogy én nem tudok olyan jól angolul, mint ő, mert nyilván ez az anyanyelve, és hogy mind a ketten egyforma hátrányban legyünk, ezért a német nem az ön anyanyelve, nem az én anyanyelvem, akkor a félreértések azok így legalább kiküszöbölhetők. Értem, és erre választottátok hadi nyelvnek, vagy háborús nyelvnek a németet. Nyelv. Igen, értem. No, hát én mint amikor a régi szép időkben a mama és a papa az magázta egymást, nem tegezte. Ez a franciáknál volt szokásos. János, megengeded én, de hogy megkérdezzem tőled, ebben a pillanatban hol laktok? Ebben a pillanatban egy lakásban. Egy lakásban. Értem, jó. Hogy a lakás... Kényelmesen, nyugodtan tudunk beszélni. Jó. Hát én nagyon bízom benne, nem érkezett még meg? Itt van. Bobby, megjött? Úgyhogy nyugodtan beszélni. Okay. Hello, Bobby. Hello, I am Daniel Molnár from the Hungarian radio, Calypso. It's a very famous radio in Hungary. Yes, I listen to radio, but the music, no? Music and talk, no? Yes, do you like our music? Yeah, I like it, very pop music, yes. Okay. I would like first time to ask you that you won in 92 against Spassky, 17.5, 12.5. After that, you didn't return to the United States. Why? Yes, I'm sure you know, I was, the match was over, let's see, about early November, and then on December 15th, I was indicted by a grand jury in Washington, D.C., for violating an executive order by then President George Bush. Yes. Which was that you cannot do any business with ex-Yugoslavia. Yeah. So, and then they said if I return, I will be arrested anywhere in the United States, any state of the United States, and if I'm convicted, I have to spend 10 years in prison, plus a big fine, a minimum $250,000 fine, but it could be a much bigger fine because they had many separate counts of these charges, so it could be millions of dollars and 10 years in prison for playing chess, which is absurd, you know. Yes, if you let me, my friend Sándor, translate it in 3 phrases, okay? In Hungarian, because it's a Hungarian languaging radio. Yeah. Okay, thank you. Tehát Bobby Fischer azt mondta, hogy biztosan tudják a hallgatók is, hogy akkor 1992-ben novemberben volt ez a meccs, és ezt követően december 15-én az Egyesült Államokban, méghozzá Washingtonban, a fővárosban vádat emeltek ellene, méghozzá az volt a vád, hogy megsértette azt az amerikai törvényt, miszerint az akkori Jugoszlávia ellen életbe lévő embargó értelmében semmilyen üzleti tevékenységet nem folytathat senki, mármint amerikai állampolgár az akkori Jugoszláviában élt az akkori Jugoszláviával. Az volt akkor a félelme, és talán még mindig az, hogy 10 év börtönbüntetésre is ítélhetik, hogyha visszatér az Egyesült Államokba, és minimum $250,000 pénzbírságot is kiszabhatnak rá, ami esetleg akár több millió dollárra is rúghat, mert több más kapcsolódó vád is volt ellene. A kérdés a következő úgy hangzik, miért éppen Magyarországot választotta, miért nem egy görög szigetet, Itáliát, vagy éppen Monte Carlo? Why did you choose even Hungary? Why not a Greek island, or Italy, or Monte Carlo, Mr. Fischer? What do you mean choose Hungary? Yes.
What do you mean choose Hungary? He means that why did you choose Hungary for your place to live? Why not you move to Thailand or Monte Carlo? Tourist, I come and go. I'm in Germany and Italy, Austria. I move around. I'm not a resident here. Yes. I'm just a tourist. But I enjoy the mineral baths here, and I like the people. And I've been having a very nice time. This is quite a fabulous city you have here, Yes. Tehát Bobby Fischer azt mondja, hogy nem mondaná azt, hogy Magyarországon él, mert több európai országban is megfordul, Németországban, Olaszországban, ugyanúgy, mint Magyarországon, inkább turistának nevezni magát. Itt Magyarországon különösen és Budapesten a termálfürdők és az emberek csodálatával van eltelve, és csodálatos ez a város azért is vonz. Nagyon jól tudom, hogy Benkő Pál és Rigó János Magyarországról jó barátaihoz tartozik, de meg tudnál nekem mondani, hogy kivel van kapcsolata, és ebben a pillanatban el kell, hogy mondjam egyébként, mert a Kalipszó Rádió bekapcsolódik egy országos kereskedelmi hálózatba, hogy a tőzsdei hírek helyett ezúttal Bobby Fischerrel beszélgetünk. Légy kedves, ezt 2 mondatban tudósíts vele. So, Mr. Fischer, you'll be heard not only in the Budapest area through Radio Calypso, but this is the time for 3 minutes duration when you are heard throughout the country. Oh, great. Na kérem szépen, akkor hölgyeim és uraim, ezúttal a tőzsdei hírek helyett Bobby Fischerrel beszélgetünk. I know that your good friend is Benkő Pál and Rigó János, but with whom do you have a contact here in Hungary? With whom do I? Yes. With who do you have a connect? I'm a fairly private person. I have some friends. I move around, and as I say, the bars, restaurants. Yeah, the passes. Question. Tehát Bobby Fischer röviden erre azt válaszolta, hogy ő eléggé zárkózott személyiség. Vannak barátai, és jár klubokba, kocsmákba is, de ennyit tud erről mondani. If I could say something, since we're on nationally for 3 minutes, we might as well get to the heart of this matter, then we can come back to chit-chat, What's going on is, I am being persecuted night and day by the Jews. Yes. Telling it like it is. Itt Bobby Fischer azt mondja, hogy mivel most az egész országban hallható, szeretné, hogy a lényegről beszéljünk. A lényeg szerinte ő azt állítja, hogy őt üldözik a zsidók. Yeah. They want to put me in jail. They're robbing me of everything I have. They're continuously lying about me. I've had enough of this shit. És azt állítja, hogy őt állandóan üldözik, le akarják tartóztatni, és átettől teljesen ki van akadva. The latest thing they've done is I had some stuff in storage back in Pasadena for 12 years, spent a fortune on storage fees, a fortune on buying safes and expensive file cabinets and movings and so on, and putting it all together over like 30 years, and these goddamn Jews in America have just gone and grabbed it all. No, it's not mine anymore. This stuff is worth millions. Did you hear? Mr. Fischer, excuse me. $7 million. And I have stuff, letters from President Nixon, a book from President Nixon, a letter from President Marcos of the Philippines, photo albums with President Marcos, posters, books, files, contracts. Okay, Mr. Fischer, let me translate it. And these goddamn Jewish I'm stealing everything. I stole it from it. Mr. Fischer, let me just translate it briefly for our listeners. That Mr. Fischer úr azt állítja, hogy ennek az ő szerint üldöztetésének az egyik legújabb megnyilvánulása az, hogy Pasadénában, az Egyesült Államokban, Kaliforniában el akarják tőle venni azt a bizonyos trezort, ahol ő tartja az értékeit, ő hiába költött erre egy vagyont, hogy mindig fizesse ennek a trezornak a fenntartási költségét, ezt most el akarják tőle venni. Mr. Fischer, let me continue the next question. Okay, you told it and we have listened it. Still on Nationwide? Ollie, how do you remember on the chess club, New York Chess Club, the Manhattan Chess Club?
What is this? Manhattan Chess Club when you were 13. How do I remember the Manhattan? Yes. I was 13. Yes, that's right. This is a bit of a non sequitur. We were talking about something completely different. Yeah, but Mr. Molnar, wanted to ask this question. I'm just translating this what he wants to ask. Still on Nationwide, or that's finished? That's finished. I think that's finished. Oh, okay. So we got some time. All right. Okay. The Manhattan Chess Club. This is a long time ago. When I'm 13. Let's see, I'm 55. So this is. I used to go to the Manhattan Club. When I was a boy. Yeah. What about it? Tehát Mr. Fischer azt mondja, hogy ez elég régen volt, most 55 éves, még fiú volt, tínédzser volt akkor, amikor ebben a klubban járt, és azt szeretné tudni, hogy milyen részleteket szeretnénk erről megtudni. Inkább arra gondolok, hogy when you were 15, amikor 15 éves volt, you were twice American champion, the youngest grandmaster in America and the generalissimus of the chess. Don't you miss this role that you were in the heart of the chess world and you were a champion? Don't you miss this role now? Hogy nem hiányzik ez a szerep? There's a slightly. I like to reminisce as much as anybody, but I want to get into some of the more current things, if you don't mind. We can always come back at some other time to some of these trivia questions, lighter stuff. Okay, let me check. Right now, the Jews want to put me in prison for 10 years. They have forged an edition of my 60 memorable games. I get no money for the genuine edition of my 60 memorable games in English, French, every language. There's a movie, Searching for Bobby Fischer, that makes Paramount movies, pictures, tens of millions, maybe hundreds of millions of dollars, exploiting my name. I get nothing. There's an illegal CD-ROM called Bobby Fischer Teaches Chess in violation of my contractual rights. I get nothing for that. They're advertising a chess clock that uses my system. They're using my name all over the clock and all over the advertisement, the speed chess clock. I get nothing for that. And now on top of this, after all these years of paying storage fees, after all these years of building up a file, after all these years of protecting it with very expensive files and safes, and drill-proof safes, and double doors, and combination locks, they just say, you owe us $400. We just sold all your stuff off at auction. Okay, Mr. Fischer, let me... I got the receipt. This is a rip-off. This is criminal stuff. Okay, Mr. Fischer, let me translate for the listeners. Tehát Mr. Fischer továbbra is arról szeretne beszélni, hogy őt mennyire kizsákmányolják. Itt 3 dolgot említett, hogy készült róla egy film, amiből ő nem látott egy fillért se. Ugyanígy egy CD-romot kiadtak az ő nevével fémjelezve, amiből nem kapott megint pénzt. És szerinte egy sakklubot is üzemeltetnek, amiből szintén nem látott. És továbbra is sérelmezi azt, hogy Amerikában ezt a bizonyos trezort bezárták, és általában el is adták ebből az ő dolgait. Ha szabad, akkor kérdeznék egy újabbat, hogyan vélekedik a sakkvilág jelenlegi elitjéről, Kasparov, Karpov, Kramnyik, Anand és a 3 legjobb magyar játékosról, Almási Zoltánról, Lékó Péterről és Polgár Juditról szándékosan alfabetikus sorrendben mondtam, és szeretnék egy kicsit békésebb vizekre evezni, már amennyiben megengedi. What's your opinion about the chess world elite, Kasparov, Karpov, Kramnyik, Anand, and the 3 best Hungarian chess players, Almási, Lékó and Polgár? I told it in alphabetical order, and I want to go on a friendly and peacefully water, if you let me, Mr. Fischer. Yeah, no, I'm afraid I don't want to let you because I'm really ticked off at current events. I'm not interested in going into all this stuff. This is not what's on my mind right now. Okay, Mr. Fischer, let me translate this for the listeners. Azt mondja Fischer úr, hogy ő inkább viszont arról szeretne beszélni, ami őt foglalkoztatja most, mert túlságosan izgatott állapotban van ahhoz, hogy ezekről a kérdésekről, ami most föltettél, beszéljen. Hát kérem szépen, akkor szerintem a lehetőség nyitva áll, még mindig. Then you have the opportunity, please go on. Yeah. First of all, let me say a few words. The Jews have said millions of lies about me. Let me say a few words about the Jews.
the Holocaust never happened, okay? They made it up for money. Mr. Fischer, that will be a scandal. You know, I understand not very well English, but any words I understand too. This is the truth. Scandal. You know, I